Vitéz Mága Zoltán, hogy a legutóbbi címét mondjam, Hegedű Varázs címmel indított útjára egy új sorozatot a sikeres templomi koncertsorozat után. Miben más, miben különbözik ez a Hegedű Varázs, mint az előző 100 koncertből álló sorozat? A magyar zenei kultúrát szeretném szerte a világban interpretálni. Szeretnék a híres zeneszerzőink műveit megismertetni Magyarországon, és persze szerte a világban nagyon büszke vagyok rá, hogy immáron 11. alkalommal rendezhettünk meg a gála koncertünket, és közel 50 ezer magyar zeneértő, zenekedvelő közönség jött el a koncertünkre. Büszke vagyok arra, hogy hamarosan Pécsett, Európa Kulturális Fővárosában, a Kodály Központban lesz a 12. koncertállomásunk. A sajtóanyagban szerepel egy 100 koncert, 4 millió ember bevonzása. Hát eddig messze túl teljesítették a tervet, hiszen 11 koncert alatt közel 50 ezer ember volt, lehet ebből 500 000? Én reménykedek benne. Ha szabadtéri rendezvényeket fogunk megvalósítani, megrendezni, akkor van rá esély. Hála Istennek, nagyon sokan szeretnek, tisztelnek, és nagyon boldog vagyok, hogy szeretnek a magyar emberek, és arra is büszke vagyok, hogy nem kell elmenni külföldre játszanom olyan sokat, hanem itthon az emberek szeretete föltölt és erőt ad a sok koncertekhez. A mai világban mennyire célszerű, mennyire jó, mennyire kell propagálni a klasszikus kultúrát, hiszen ez a koncertsorozat erről szól. Én úgy gondolom, hogy kell, meg kell ismertetni az új generációval, el kell fogadtatni. Ahogy én indítottam a pályafutásomat, hogy is mondjam, nem egészen klasszikus irányt képviseltem. Én a világhírű rajkózenekarban voltam prímás, népzenét, cigányzenét, de amellett természetesen klasszikus műveket is játszottam szerte a világban, és 2000-ben, amikor hazaérkeztem Magyarországra, Mulerusban dolgoztam, és ott egészen más műfajra volt szükség, éppen ezért a klasszikus műfajt egy kicsit meghonosítottam, vagyis a modernebb változatát, ötvöztük a klasszikus zenét jazzzel, spanyol motivumokkal, és természetesen modern alapot is raktunk alá, de azért, hogy azok a fiatal emberek is a Vivaldi 4 évszakot ugyanúgy meghallgassák, mint persze az idősebb, whitefülű zene értő emberek. Hála Istennek sikerült azért ezt megvalósítanom, de most már elmondom, hogy most már egyre jobban hanyagolom azt a stílust, és most már jöhet magában a fantasztikus klasszikus zene.